Az NB1 A-csoportos bajnokság 23. fordulójában a Duna Aszfalt DTKH az oroszlányt fogadta a Messzésván sportcsarnokban. A feldobás előtt Lővei László játékvezetőre és Szabó Mihály edzőre emlékeztünk, akik a napokban hagytak itt bennünket. Novemberben a piros-feketék nyertek, és most a 10. helyről várták a mérkőzést. A Kecskemét legutóbb január 22-én nyert, és azóta 7-szer szenvedett vereséget. A kérdés után váltott vezetéssel folyt a találkozó, és csak 2, illetve 1 pontos előre tudtunk szertenni az első két negyedben. A szünet után sem volt ez másképp. Nálunk Karahodzsics, Dramisanyin és Jaramaz jeleskedett a pontszerzésben, míg a másik oldalon Washington és Béli volt remek dobóformában. A 30. perc 65-62-vel zárult, tehát a döntés az utolsó 10 percre maradt. Ebben a negyedben ritmus váltott az oroszlány, és ez nekünk már sok volt. A 17-24 után 82-86 volt a végeredmény. A forduló eredménylistája: Körmend, Falkó 93-99, Szolnok, Sopron 91-83, Szeged, Ase 101-92, PVSK Alba 82-89 és ZTE Jászberény 98-99. Csapatunk éppen a ZTE-t verő Jászberényhez utazik az alapszakasz utolsó körében. Ettől a mérkőzéstől függetlenül mi a rájátszásban, az Alsóházban folytathatjuk szereplésünket, ahol oda-visszavágos találkozók várnak ránk.